Miért számít a kvantumszámítógép annyira különlegesnek? Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon arról beszélünk, miért tekintik a kvantumszámítógépet sokan a 21. század legnagyobb tudományos áttörésének. Kérlek, maradj velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Képzelj el egy világot, ahol a számítógéped nem csak gyorsabb, hanem egy teljesen más logikával működik. Nem arról van szó, hogy egy kvantumszámítógép gyorsabb laptop, hanem arról, hogy teljesen másképp gondolkodik, mint bármilyen számítógép, amit valaha láttunk. A hagyományos digitális gépek az alapegységeket, az úgynevezett biteket használják. Ezek vagy nullaértékűek, vagy egyesek. Ebből raknak össze minden programot, minden videót, minden üzenetet. A világ minden digitális csodája ezen az egyszerű kettősségen alapul. De a kvantumvilág nem ilyen. Ott egy részecske, például egy atom, lehet egyszerre felfelé és lefelé is, lehet több állapotban egyszerre, amíg meg nem nézzük. Ez az úgynevezett szuperpozíció, mintha egy labda egyszerre lenne az asztalon, a földön és a szekrény tetején, és csak akkor dőlne el, hol is van valójában, amikor ránézünk. Őrületnek tűnik? Igen. De ez a természet működésének egyik alapelve, és ezt ma már nem csak laborban figyeljük meg, hanem technológiává is formáljuk. És itt jön be a képbe a kvantumszámítógép. Ez a gép képes nem csak egy lehetőséget számolni, hanem az összeset egyszerre. Olyan, mintha egy labirintusban nem egyetlen egér bóklászna lépésről lépésre, hanem az összes lehetséges útvonalat egyetlen pillanat alatt bejárná, és azonnal megtalálná a kijáratot. Ez nem csak gyorsaság, ez minőségi ugrás. Michio Kaku, a kvantumfizika egyik legismertebb népszerűsítője, pontosan erről beszél. A kvantumszámítógépek nem csak gyorsabbak, hanem más univerzumban gondolkodnak. És éppen ezért, amit velük elérhetünk, az is más szinten történik. Képesek lehetnek olyan problémák megoldására, amelyekre a mai szuperszámítógépek millió évek alatt sem jutnának dűlőre. És ez nem túlzás. Gondoljunk csak bele, az univerzum maga is kvantumelven működik. Az atomok nem bináris logika szerint viselkednek, hanem a valószínűségek, hullámfüggvények és összefonódások törvényei alapján. Ezért aztán, mondja Kaku, ha meg akarjuk érteni az univerzumot, akkor olyan gépeket kell építenünk, amelyek az univerzum nyelvén beszélnek. Ez a kvantumszámítógép nem az emberi gondolkodás bináris szimulátora, hanem a természet saját logikájának mesterséges másolata. Ezért nem pusztán technológiai újításról beszélünk. A kvantumszámítógép valójában egy új gondolkodási modell. Egy olyan eszköz, amely képes lehet válaszolni azokra a kérdésekre, amelyekre az emberiség évezredek óta keresi a választ. De most először talán tényleg közel kerül hozzájuk. Hogy miért van valami és nem a semmi, hogy hogyan kezdődött az univerzum, hogy mi az élet, az öregedés, vagy épp a tudat. És ha ez nem lenne elég, a kvantumtechnológia nem áll meg az elméleteknél, mert a következő fejezetben látni fogjuk, az első számítógépnek hitt gépet már 2000 évvel ezelőtt is megépítették, csak aztán elfelejtettük, mire is képes. Milyen hosszú utat tettünk meg az első számológéptől a kvantumig? 2 évezreddel ezelőtt valaki egy gépet tett egy hajóra, ami soha nem érkezett meg a célállomásra. Ehelyett az évezredek mélyére süllyedt, szó szerint is. A földközi tenger fenekén pihent, amíg 1901-ben búvárok rá nem akadtak egy rozsdás, korallos fémdarabra. Amit találtak, az elsőre szemétnek tűnt, aztán egy tudományos szenzáció lett belőle, az antikütéra szerkezet. Ez a különös, bronzból készült tárgy nem más volt, mint egy ősi számítógép. Nem digitális, nem is elektronikus, de mégis egyfajta számológép. Fogaskerekekkel, tengelyekkel, áttételekkel modellezte az írgitestek mozgását. Képes volt előrejelezni nap- és holdfogyatkozásokat, követni a bolygók járását, és kiszámítani a holdciklusokat.
A mai ismereteink szerint 2000 évvel megelőzte a korát, és mégis elfelejtettük. Az emberiség hosszú évszázadokon át kézzel faragott botokkal, golyós számolórudakkal, majd fokaskerekes szerkezetekkel próbált meg uralkodni az adatok felett. Az analóg gépek évszázadokig jelentették a számítás csúcsát. Legyen szó tengerészeti navigációról, csillagászatról, vagy pénzügyi kalkulációkról. Az első valódi áttörés a modern korban Charles Babbage nevéhez fűződik, aki az 1800-as évek végén megalkotta a differenciálgépet. Egy gőzzel működő mechanikus számítógépet. A tervei annyira előremutatóak voltak, hogy az emberiségnek 100 év kellett, mire valóban meg tudta építeni. És akkor jött Lady Ada Lovelace, nem csak egy matematikus, hanem a világ első programozója. Ő látta meg, hogy Babbage gépe nem csak számokat képes kezelni, hanem logikai lépések sorozatát, vagyis algoritmusokat. De ez a világ még mindig fogaskerekekről, tengelyekről és emberi karok által hajtott gépekről szólt. A valódi robbanást sajnos a háború hozta el. A második világháború idején a náci Németország az Enigma kódgéppel kommunikált. Egyetlen gép, ami képes volt naponta megváltoztatni a titkosítást. Ezzel gyakorlatilag leküzdhetetlenné téve a lehallgatást. A britek viszont nem adták fel. Egy fiatal matematikust bíztak meg a lehetetlennel. Körje fel az Enigmát. Ő volt Alan Turing. Nem csak sikerült neki, hanem közben megalkotta a modern számítástechnika alapjait. Az elméleti gépe, a Turing gép azóta is minden számítógép logikai ősmodellje. Egy egyszerű elv, egy végtelen hosszú szalag, amelyen nullák és egyesek sorakoznak, és egy fej, amely olvassa, írja és mozgatja ezt. Ebből született meg az, amit ma digitális számítógépnek hívunk. De Turing élete nem ért hősi véget. Munkáját titkosították, hazája pedig nem tudós hősként tekintett rá, hanem bűnözőként üldözte szexuális irányultsága miatt. Kémiai kasztrációra ítélték, megalázták, végül öngyilkosságba menekült. Egyetlen harapás egy ciános almába, és elveszett egy zseni, aki talán évtizedekkel korábban elvezethetett volna minket a mesterséges intelligencia, vagy akár a kvantumszámítógépek világába. És mégis. A digitális korszak elindult. Az 1940-es évektől kezdve a világ átváltott az elektronokra. A fokaskerekeket felváltották a vákuumcsövek, majd a tranzisztorok. A gépek zsugorodtak, gyorsultak, okosabbak lettek, és velük együtt a világ is megváltozott. De van egy határ, amit nem léphetnek át. Egyre közelebb kerülünk ahhoz a ponthoz, ahol a tranzisztor mérete már csak néhány atom, és akkor jön a kvantum. De ez már egy másik fejezet története. Mit tett hozzá Alan Turing a világhoz, és mit vett el tőle a világ? Amikor a nevét halljuk, gyakran csak annyit mondunk, ő találta fel a számítógép elvét. De ez olyan, mintha azt mondanánk, hogy Einstein csak a relativitás elméletet írta le. Turing nem egyszerűen feltalált valamit, ő újra fogalmazta, mi az, hogy gondolkodás. A történet a második világháború idején kezdődik, egy sötét, nyírkos helyen Angliában, amit úgy hívtak Bletchley Park. Itt történt a világ talán legnagyobb intellektuális párbaja. A német hadsereg a kommunikációját egy szinte feltörhetetlen kódgép, az Enigma segítségével titkosította. A szövetségesek reménytelennek látták a helyzetet. Minden nap új kód, minden nap új lehetetlen küldetés. Turing viszont máshogy gondolkodott. Nem egy újabb emberi logikával akarta megfejteni a kódot, hanem egy gépi logikával. Megépítette a világ egyik első elektromos számológépét, amelyet Bombenak neveztek, és ami képes volt brutális sebességgel próbálgatni a lehetséges kulcsokat. És működött. A gép nem csak feltörte az Enigmát, hanem évekkel megrövidítette a háborút. Becslések szerint legalább 2-vel. Ez milliók életét mentette meg, de Turing nem állt meg itt. Őt nem a háború, hanem az elv érdekelte.
Lehet-e egy gép önállóan gondolkodni? Lehet-e intelligens? Ebből született meg az úgynevezett Turing-teszt. Ha egy gép válaszai annyira emberiek, hogy nem tudjuk megkülönböztetni egy valódi embertől, akkor annak a gépnek valódi intelligenciája van. Ez ma is alapmű minden mesterséges intelligenciával foglalkozó területen. Tehát minden modern chatbot, minden beszélő asszisztens, minden önvezető autó Turing örökségét hordozza. És most kapaszkodj meg, a világ, amit Turing megmentett, néhány évvel később hátat fordított neki. Egy betörés nyomán a hatóságok felfedezték, hogy meleg. Akkoriban ez bűncselekménynek számított. Ahelyett, hogy hősként ünnepelték volna, perbe fogták, és választás elé állították, börtön vagy kémiai kasztráció. Ő az utóbbit választotta. A hormonkezelés mellékhatásai, mellnövekedés, depresszió, elszigeteltség lassan szétzúzták őt. Végül 1954-ben egy almát ciánnal itatott át, beleharapott és meghalt. Egyesek szerint ez az ikonikus, megharapott alma lett az Apple cég logójának inspirációja, egy néma tisztelgés Turing előtt. Mások szerint ez csak legenda, de akármelyik igaz, a történet megrázó. Turing élete az egyik legszebb példája annak, hogy egy emberi elme hogyan képes megváltoztatni a világot, és egy társadalom hogyan lehet képtelen ezt felismerni időben. Mert Turing nem csak számítógépeket talált fel, hanem gondolatokat. Olyan gondolatokat, amelyek azóta is velünk élnek minden gombnyomásban, minden algoritmusban, minden mesterséges intelligencia által hozott döntésben. Ő nem csak a digitális korszak erőfutára volt, hanem az első ember, aki megmutatta, egy gép nem csak eszköz lehet, hanem gondolkodótárs. Csak mi nem voltunk készen erre, és talán még most sem vagyunk. Vége a szilíciumnak? Mi jön a digitális korszak után? Képzeld el, hogy a világ leggyorsabb versenyautója elérte a végsebességét. Már nincs hova gyorsítani. A motor izzik, az aszfalt recseg, de a fizika azt mondja, eddig és ne tovább. Valami hasonló történik most a számítógépekkel, és ez nem jövő, hanem jelen idő. A számítógépek fejlődésének egyik alapelve a híres Moore-törvény évtizedeken át varázslatos módon működött. Eszerint a számítási teljesítmény másfél évente megduplázódott, olcsóbb, gyorsabb, kisebb, okosabb gépeket kaptunk minden karácsonyra. De figyeljük csak meg, mostanában nem tűnik úgy, hogy a laptopot kétszer olyan erős lenne, mint tavaly. A fejlődés lassul, és ez nem gazdasági ok, hanem fizikai határ. A tranzisztorok, ezek azok a kis kapcsolók, amelyek a számítógép lelkét adják. Egyre kisebbek lettek. Olyannyira, hogy ma már néhány atomi szélességűek. Igen, néhány atom. És amikor ilyen kismérethez érkezünk, a klasszikus fizika megszűnik működni. Az elektronok nem engedelmes golyócskák többé, hanem hullámok, kötfoltok, valószínűségek. Eltűnnek, átszivárognak, elpárolognak. Ez az a pont, ahol a tranzisztor már nem működik. A számítógépet szó szerint megzavarodik, ha túl kicsi alkatrészeket próbálsz építeni. A hő termelődése, a szivárgás, az elektronok kiszámíthatatlan viselkedése mind azt jelenti, a digitális korszak véget ér. A szilícium, ez a csodás fénylő félvezető, ami egész technológiai civilizációnkat építette, lassan kiszolgálta az emberiséget. És akkor jön a kérdés, mi jöhet ezután? A válasz a kvantum. Michio Kaku szavaival élve, az anyatermészet nem használ digitális logikát. A természet nem nullákkal és egyesekkel dolgozik, hanem valószínűségi hullámokkal, interferenciával, kvantumrezgéssel. Az univerzum kvantumszámítógép-szerűen működik. A fa nem úgy fotoszintetizál, hogy ha napfény éttel, akkor oxigén éttel, hanem bonyolult kvantumfolyamatokat használ.
A levelek zöldje nem egy bináris kapcsolás eredménye, hanem kvantummechanikai tánc a molekulák között. Ezért mondta Richard Feynman, a híres fizikus, ha valóban utánozni akarjuk a természetet, akkor olyan számítógépeket kell építenünk, amelyek természetesen gondolkodnak. Nem binárisan, kvantumosan. De ez a gondolat nem csak elméleti, hanem már gyakorlati is. A kvantumszámítógép nem a digitális gépek folytatása, hanem teljesen új világ. Olyan, mintha nem gyorsabb hintót építenénk, hanem feltalálnánk a repülőt. És most kapaszkodj meg! Ha a kvantumszámítógép eléri azt a pontot, ahol bizonyos feladatokban túlszárnyalja a legerősebb digitális szuperszámítógépeket, ezt hívjuk kvantumfölénynek, akkor a szilíciumvölgy egy nap technológiai rozsdaövezetté válhat. Ahogy Kaku mondja, egykori dicsőség múzeuma. Mert akkor a világ számítása már nem az ember által alkotott biteken, hanem az univerzum saját logikáján alapul majd. És ehhez nem elég csak új hardvert építeni, új gondolkodást is kell tanulnunk. Mert a jövő gépei nem azt kérdezik majd, igen vagy nem, hanem azt, és mi van akkor, ha egyszerre mindkettő? Hogyan gondolkodik az anyatermészet, és mit tanulhatunk tőle? Amikor kilépsz a házból és körülnézel, mit látsz? Fákat, madarakat, virágokat, felhőket. Minden mozog, változik, él. De ha mélyebben belegondolsz, feltűnik valami furcsa. Ezek a dolgok nem nullákból és egyesekből állnak. A természet nem bináris. A digitális világ, amiben ma élünk, emberi találmány. Mi döntöttünk úgy, hogy az információt úgy kódoljuk, hogy minden vagy igen, vagy nem, 0 vagy 1. Egy fénykép, egy zene, egy videó, mindet le tudjuk írni végtelen sok nullával és egyessel. Ez a logika vezette fel az internetet, a mobiltelefonokat, a mesterséges intelligenciát. De ez nem a természet nyelve. A természet ugyanis kvantumlogikával működik. Nem vagy, hanem és egyszerre. A levelek zöldje nem egyetlen döntés eredménye, hanem egy kvantumreakcióé, amit fotoszintézisnek hívunk. Ez a folyamat nem olyan, mint egy futószalag, ahol minden alkatrész pontosan kiszámítható módon illeszkedik, hanem inkább olyan, mint egy jazz improvizáció, ahol a részecskék egymással hangolódva, valószínűségek és energiák játékán keresztül hozzák létre az életet. És most jön a lényeg. A jelenlegi számítógépeink teljesen alkalmatlanok arra, hogy ezt a világot utánozzák. A digitális gép nem érti, mi az, hogy szuperpozíció. Nem tudja, hogyan kell hullámfüggvényekkel számolni. Ez olyan, mintha egy öreg írógéppel próbálnánk 4D-s animációt készíteni. Michio Kaku ezért mondja, ha meg akarjuk érteni az életet, a tudatot, az univerzum működését, akkor nem digitális gépeket kell építenünk, hanem kvantumszámítógépeket. Olyan eszközöket, amelyek képesek egyszerre több valóságot is modellezni. Mert és itt jön a meglepő fordulat, a természet ezt csinálja. Amikor egy elektron áthalad egy résen, nem választ útvonalat, mindegyiken egyszerre halad. Ez az interferencia, ez az, ami az univerzum anyanyelve. Gondolj csak bele! Amikor egy napfényes réten a fű zölden ragyog, valójában kvantumfolyamatok milliárdjai játszódnak le másodpercenként. A napfény fotonjai a levelek klorofil molekuláival találkoznak, és kvantumhatékonysággal alakítják át az energiát. A fotoszintézis nem csak kémiai folyamat, hanem kvantumszámítás. És nem ez az egyetlen példa. Az emberi agyban, a DNS-ben, a növényi gyökerek érzékelésében, a madarak tájékozódásában mindenütt ott lapul a kvantumvilág. A természet nem programozó, hanem kvantumszobrász. Ő nem logikai kapukkal épít világot, hanem hullámokkal, rezonanciákkal, összefonódásokkal. Ezért van az, hogy a legújabb kutatások már nem csak a számítástechnika terén keresik a kvantum előnyöket, hanem a biológiában, kémiában, sőt az orvostudományban is. Mert ha sikerül gépet építenünk, amely ugyanazzal a logikával gondolkodik, mint a természet, akkor talán nem csak utánozni tudjuk az életet, hanem megérteni is.
És ez talán a legnagyobb ígéret, amit a kvantumtechnológia hordoz. Nem pusztán új eszközöket ad, hanem egy új látásmódot, egy nyelvet, amellyel végre beszélgethetünk a természettel, és talán meg is érthetjük, mit próbál nekünk üzenni. Miért erősebb a kvantumszámítógép minden másnál? Képzeld el, hogy van előtted egy labirintus. Te vagy egy egér benne. Minden kereszteződésnél választanod kell balra, jobbra. Egyesével próbálgatod az utakat, zsákutcák, visszafordulás, újratervezés. Most képzeld el, hogy egyszerre minden útvonalat bejársz, egy pillanat alatt. Mintha több százezer millió másolatod lenne, akik mind párhuzamosan keresik a kijáratot. Ez a kvantum számítógép lényege. A digitális számítógépek olyanok, mint a labirintusban bóplászó egér. A kvantum számítógép viszont olyan, mint egy istenegér, aki egyetlen pillanat alatt látja az összes lehetőséget. Hogyan lehetséges ez? A válasz szuperpozíció és összefonódás. A kvantumvilág két varázslatos trükkje. Először is vegyünk egy atomot. Egyetlen elektron mondjuk pörög. Foroghat felfelé vagy lefelé. Ezt a kvantummechanikában spinnek hívjuk. Egy digitális számítógép ezt úgy olvasná, hogy 1 vagy 0. A kvantum számítógép viszont azt mondja, mi van, ha egyszerre mindkettő. Egy atom képes lehet egyszerre felfelé és lefelé is forogni, és ezzel nem csak egy, hanem több állapotban is létezni. Ez az alapja a kvantumbiteknek, más néven qbiteknek. Míg egy hagyományos bit csak két értéket vehetsz el, 0 vagy 1, egy qubit, egyetlen darab, a két állapot minden kombinációját tudja egyszerre reprezentálni. 2 qubit, 4 lehetőség, 3, 8, 10 qubit, 1084, 25 qubit, több lehetőség, mint ahány atom van a naprendszerben. 32 qubit, már egy hagyományos gép nem tudja követni. Ez a kvantumrobbanás. És most jön az igazi varázslat, az összefonódás. Ez azt jelenti, hogy 2 qubit, 2 különálló részecske összekapcsolódik, és attól kezdve bármekkora távolságban is vannak, az egyik állapota azonnal hat a másikra. Nem fénysebességgel, nem késleltetve, azonnal. Einstein maga nevezte ezt kísérteties távolhatásnak, és bár idegesítette, be kellett látnia, működik. Ez az, ami miatt a kvantumszámítógép nem csak gyorsabb, hanem más. Nem futtatja végig a lehetőségeket egymás után, hanem az összeset együtt értelmezi. Ezért mondják, hogy kvantumszámítógépek minden lehetséges valóságban számolnak. Egy qubit nem csak számot tárol, hanem lehetőséget, és nem csak egyet, hanem egyszerre sokat. De figyelem! Ez nem azt jelenti, hogy minden probléma azonnal megoldódik. A kvantumszámítógép nem egy csodamágus. Inkább úgy képzeld el, mint egy különleges eszközt, ami bizonyos feladatokban elképesztően hatékony, másokban viszont teljesen fölösleges. Olyan, mint egy svájci bicska, amiben van lézeres minihegesztő, de csak akkor használható, ha tényleg lézervágásra van szükséged. A ma létező kvantumszámítógépek már képesek úgynevezett kvantumfölényre. Ez az a pont, ahol egy kvantumgép olyan számítást végez, amit egy hagyományos gép észszerű idő alatt képtelen volna megcsinálni. Ilyen számítást végeztek például a Google kutatói, vagy Kínában egy foton alapú géppel. Igaz, ezek még szűk feladatokra specializált rendszerek, de a jenek szerint már elindultunk az úton. És még valami, a kvantumszámítógép nem azt kérdezi, hogy mi az igazság, hanem azt, milyen igazságok léteznek egyszerre. Ez radikálisan újfajta gondolkodás. Olyan kérdésekhez nyit kaput, mint hogyan működik az idő. Létezhetnek-e párhuzamos valóságok? Mit jelent az, hogy valami létezik? A kvantumszámítógép nem csak technológiai eszköz, hanem filozófiai forradalom is.
És épp ezért nem csak gyorsabb számítógépeket ígér, hanem új választ a régi kérdésre. Hogyan működik a világ? Hol tart ma a kvantumverseny? És ki vezeti? Ez nem sportesemény, nem is olimpia, de mégis mindenki szurkol. Mert ebben a versenyben az a díj, hogy ki írja újra az emberiség jövőjét. A kvantumszámítógépek fejlesztése ma globális versenyfutás, ahol nem aranyérem a tét, hanem a világ gazdasági, katonai és tudományos fölénye. Michio Kaku világosan fogalmaz, aki elsőként hoz létre valóban működő, általánosan programozható kvantumszámítógépet, az újra pozícionálja a világ hatalmi térképét. És ezt nem csak a kutatók értik, hanem a kormányok, a hírszerzés, a cégek és a befektetők is. Ez a kvantumverseny. Az első mérföldkövet már elértük. A Google 1999-ben talán még nem is létezett, most viszont bejelentette, kvantumfölényt értek el. Ez azt jelenti, hogy gépük képes volt olyan számítást elvégezni, amihez a világ legerősebb szuperszámítógépének több ezer évre lett volna szüksége. Igaz, ez egy nagyon szűk, mesterségesen megtervezett probléma volt, de a jelzést megtették, elindultunk. Kína sem maradt le. A kínai kutatók más utat választottak. Nem az elektronokkal, hanem fotonokkal dolgoznak. Ez azt jelenti, hogy a gépük fény segítségével számol, és ezzel szintén elérték a kvantumfölényt. Ez a megközelítés más előnyöket hordoz. Például nem kell extrém hűtés hozzá, mint az amerikai rendszereknél. Cserébe viszont rendkívül érzékeny és nehezen bővíthető. A világ legnagyobb technológiai cégei is beszálltak, az IBM, a Microsoft, a Honeywell, a D-Wave mind dolgoznak saját kvantumgépükön. És persze ott van az amerikai állam, az európai kutatási szövetségek, az orosz és izraeli programok, valamint a nemzeti hírszerzések, akik ugyan nem verik nagy dobra a fejlesztéseiket, de biztosra lehetjük, ők is ott vannak. De miért ez a hatalmas verseny? Mert egy kvantumszámítógép, ha egyszer valóban működik, olyan titkosításokat törhet fel, amelyekre ma azt mondjuk, feltörhetetlen. Egy 100-as hosszúságú kód feltörése egy klasszikus gépnek évszázadokig tartana, egy kvantumgépnek talán percek. Ezért a kvantumszámítógép olyan, mint egy titkos kulcs, vagy épp egy digitális atomfegyver. Aki birtokolja, az belenézhet a világ adatfolyamába. Ezért van ott a CIA, az FSB és minden hárombetűs titkos szolgálat a startvonalnál. Persze nem csak a titkok miatt fontos a kvantum. Aki először tud hatékonyan modellezni kémiai folyamatokat kvantumszinten, az új gyógyszereket, szuperakkumulátorokat, forradalmi anyagokat fejleszthet. Aki először képes az időjárást pontosan kiszámítani, az uralhatja az élelmiszertermelést, a mezőgazdaságot. Aki először szimulálja a fúziós energia viselkedését, az megszabadul az olajtól. A tét óriási. És most jön a kulcskérdés, ki nyerheti meg ezt a versenyt? Michio Kaku szerint nem tudhatjuk. Mert ez nem egyetlen lóverseny, hanem lóverseny különböző pályákon, különböző lovakkal, különböző fizikai elveken. A Google hűtött szupervezetőkkel dolgozik, Kína fényalapú rendszert épít, mások ioncsapdákat vagy topológiai kubiteket tesztelnek. Ezért nincs egyetlen biztos befutó. De van egy biztos üzenet. Ez a verseny eldől. És aki nyer, az nem csak gazdasági hasznot arat, hanem újraírhatja azt is, amit ma tudásnak hívunk. Mert a kvantumverseny nem csak arról szól, hogy ki építi meg a gépet elsőként, hanem arról is, hogy ki fogja tudni, hogyan kell vele beszélgetni. Mit változtathat meg a kvantumszámítógép az életünkben? Ha azt gondolod, hogy a kvantum csak a tudósok játéka laboratóriumok mélyén, akkor kapaszkodj meg, mert amit most mondok, az szó szerint megváltoztathatja a világot. És talán a te életedet is. Kezdjük a legnyilvánvalóbbal, gyógyszerkutatás. Tudod, hogyan születik majd új csoda gyógyszer? Úgy, hogy fogunk több ezer kémiai anyagot,
betesszük őket több ezer Petri csészébe, melléjük rakjuk a betegséget okozó baktériumokat vagy sejteket, majd imádkozunk. Talán az egyik működik. Ez nem túl tudományos, igaz? Inkább tűnik varázslásnak, mint tudománynak. És nem véletlen, egyetlen új gyógyszer kifejlesztése ma több mint $1 milliárd kerül. A legtöbb próbálkozás egyszerűen kudarc. De most képzeld el, hogy ugyanezt a folyamatot egy kvantumszámítógép memóriájában végezzük el. Nem laborban, nem vegyszerekkel, hanem szimulációval. A kvantumszámítógép ugyanis nem csak számol, hanem utánoz. Olyan részletességgel tud modellezni molekulákat és kémiai reakciókat, amit digitális géppel elképzelni sem tudunk. Ez a különbség olyan, mintha kockás papíron próbálnál festeni egy Mona Lisát, vagy egy valódi ecsettel, olajjal, vászonnal. És akkor jön az Alzheimer-kor. Tudjuk, hogy az agyban bizonyos fehérjék, például az amiloidok elkezdenek felhalmozódni. De nem minden fehérje veszélyes. Az egyik hajtás balra görbül, az ártalmatlan. A másik jobbra, és az halálos. A digitális gép képtelen megkülönböztetni ezt a különbséget. A kvantum viszont, ha sikerül megfelelően modellezni, talán képes lesz. Ez nem science fiction. Ez egy jövőbeli Alzheimer gyógyszer első lépése. Ugyanez igaz a rákra is. Ma, mire valaki észreveszi, hogy daganata van, már lehet, hogy több milliárd rákos sejt burjánzik a testében. Ezért van az, hogy az orvos gyakran azt mondja, sajnálom, már késő. De ha lenne egy teszt, amely már a legelső kóros sejtváltozásokat is kimutatja, akkor időben lehetne beavatkozni. És most figyelj, a jövő egyik legfurcsább orvosi eszköze talán nem a kórházban lesz, hanem a WC-ben. Mert a kvantumszámítógép képes lehet elemezni az ottani biológiai mintákat, és jelezni, figyelj, 10 év múlva daganat alakulhat ki. És így a tumor szó egyszer talán eltűnik a nyelvünkből, akár csak a vérontás vagy pestisz. De nem csak az egészségünkről van szó. Gondolj a mezőgazdaságra. A világ műtrágyáinak előállítása jelenleg a Föld teljes elektromos energiájának körülbelül 1%-át elhasználja. Egyetlen iparág. Eközben az anyatermészet ingyen csinálja ugyanazt szobahőmérsékleten. Van egy enzim, amely megköti a levegő nitrogénjét, és átalakítja a talaj számára hasznos anyaggá. Mi ezt óriási gyárakkal, magas hőmérsékleten, tonnaszámra végezzük. Egy kvantumszámítógép viszont képes lehet leutánozni ezt a folyamatot, és így újraírhatja a globális élelmiszertermelés szabályait. És mi a helyzet az energiával? A világ évtizedek óta várja a fúziós erőműveket. Ezek nem csak környezetbarátok, hanem szó szerint csillagerőművek. A nap is fúzióval működik. De a plazma instabil, a gépek érzékenyek, és mindig valami kicsúszik a kezünkből. Egy kvantumszámítógép azonban képes lehet az atomok közötti viszonyokat úgy modellezni, hogy stabil fúziós folyamatokat hozzunk létre. Ez megoldhatná az energiaválságot örökre. Végül pedig a valóság szimulálása. A Nagy Hadron Ütköztető, ami a világ legnagyobb részecske gyorsítója, nem csupán játékos atomütközések helyszíne, hanem a kezdő pillanat keresése. A nagy bomb. Mi történt ezelőtt? Mi az az erő, ami miatt a proton nem bomlik szét? A jelenlegi elméleteink, mint a húrelmélet, túl bonyolultak. Egy emberi agy nem tudja kiszámolni. Egy hagyományos gép sem. Egy kvantumgép talán igen. És ha sikerül, akkor nem csak betegségeket gyógyítunk meg, hanem választ adunk arra a kérdésre, miért létezik ez az univerzum egyáltalán. Ezért mondja Michio Kaku, a kvantumszámítógép nem csak egy új számológép, hanem egy kulcs. Egy kulcs az élet, az anyag, a tudat és a világegyetem zárjához. És ha kinyitjuk ezt a zárat, ki tudja, mit találunk mögötte. Talán a jövőnket, talán önmagunkat. Mi köze a kvantumfizikának a párhuzamos világokhoz?
Tudod, mi történik, ha kilősz egyetlen elektront két résen keresztül? Az történik, amitől a fizikusok már egy évszázada vakarják a fejüket. Mert az elektron, ez az aprócska részecske, nem úgy viselkedik, mint egy golyó, hanem mint egy hullám, és nem egyetlen ponton csapódik be a túloldalon, hanem olyan mintázatot rajzol, mintha egyszerre több útvonalon is áthaladt volna, mintha több helyen lett volna egy időben, mintha párhuzamos világokból figyelnénk őt. Ez az úgynevezett kétrés kísérlet, és talán a legmegdöbbentőbb bizonyítéka annak, hogy a kvantumvilágban nem minden úgy történik, ahogy a józanész szerint kellene. Az elektron önmagával interferál. Ez olyan, mintha egyszerre te is mennél a boltba, meg nem is. És amikor végre megfigyeljük az elektront, akkor dönt, hogy merre ment. Innen ered az a híres paradoxon, amit Schrödinger mackája tett ismerté. Egy dobozban lévő macska elméletileg egyszerre él is, meg halott is, amíg ki nem nyitjuk a dobozt. Abszurdnak hangzik, pedig ez nem mese, hanem matematikai következmény. És itt jön a képbe a multiverzum elmélet. A kvantumfizika egyik lehetséges értelmezése szerint minden döntési pont, legyen az egy elektron útja vagy egy ember választása, szétágazik. Az univerzum nem egy egyenes történet, hanem egy elágazó fa. Minden lehetséges valóság megtörténik valahol. Ez a párhuzamos világok gondolata. Michio Kaku ezt úgy magyarázza, képzeld el, hogy a nappalitban rengeteg rádióadójele rezeg egyszerre. Moszkva, Tokió, New York. De a rádiód csak egy frekvenciára hangolódik. Ettől még a többi is ott van, csak épp nem hallod. Az univerzum is ilyen. Tele van más frekvenciájú valóságokkal, de te csak egyet érzékelsz. Ezért nem tudsz kezet fogni Elvis Presleyvel, aki egy másik világban még mindig énekel. A kvantum számítógép viszont, és itt jön a varázslat, képes egyszerre több valóságra hangolódni, számol azokkal a valóságokkal is, amiket mi nem látunk. Ez nem misztika, hanem technológiai tény. Ezért képes olyan problémákon dolgozni, amelyeket más gép képtelen lenne megoldani. Mert ő nem egyetlen úton halad, hanem egyszerre sokban. És nem azért, mert másolatai lennének, hanem mert a kvantumbitek saját természete ilyen. Több világban rezegnek egyszerre. Ez nem csak technikai előny, ez filozófiai robbanás is. Mert ha igaz, hogy minden döntés szétágazik, akkor lehet, hogy minden, amit csak lehetett volna, valahol valóban megtörtént. Egy világban te orvos lettél, egy másikban színész, egy harmadikban ki tudja. Lehet, hogy már nem is élsz, vagy épp most fedezted fel a rák gyógymódját. Ez az elmélet persze nem bizonyított. De ha a kvantum számítógépek valóban működnek, ha valóban képesek valós eredményeket hozni az ilyen több valóságú számításokból, akkor talán nem is kell több bizonyíték. A működés maga lehet a bizonyíték. És ez nem csak azt jelenti, hogy a kvantumgép egy új eszköz, hanem azt is, hogy a valóság természete maga sokkal tágasabb, mint hittük. A párhuzamos világok nem csak science fiction ötletek, hanem lehet, hogy ott vannak körülöttünk, csak nem vagyunk rájuk hangolva. De egy kvantum számítógép igen. És ha így van, akkor talán nem csak új gyógyszereket fejleszt majd, hanem új kérdéseket is feltesz. Például, melyik világban élünk épp, és mi lett volna, ha? És végül tényleg megérthetjük az univerzum működését. Egy 8 éves kisfiú áll egy régi újság fölött, amelyen egy halott tudós íróasztalának képe látható. A címsor ennyi. A tudós, aki nem tudta befejezni a könyvét. A gyerek kíváncsi. Mi lehetett az a könyv, amit még Einstein sem tudott befejezni? Mi lehet az a kérdés, ami túl nehéz még a legnagyobb elmének is? Ez a kisfiú Michio Kaku volt, és ez az élmény indította el azon az úton, amely ma a kvantumszámítógépekhez vezet. Einstein élete utolsó évtizedeit egyetlen kérdést töltötte ki. Hogyan lehet egyesíteni a természet erőit egyetlen elméletbe? Ez lett volna a mindenség elmélete, az egyenlet, amely elmondja Isten gondolatait, ahogy ő fogalmazott.
Azóta sokan próbálkoztak. A legígéretesebb talán a húrelmélet, amely szerint minden részecske egy apró, rezgő húr, és a világ nem 3, hanem 10 vagy 11 dimenziós. De van egy bökkenő. A hóelmélet matematikája olyan bonyolult, hogy egyetlen ember sem képes kiszámítani belőle a saját univerzumunkat. Megvan az egyenlet, de nem tudjuk lefordítani. Olyan, mintha birtokunkban lenne egy idegen nyelvű kódex, de nincs hozzá szótárunk. A digitális számítógépek sem tudják elvégezni a szükséges számításokat. Túl összetett, túl sok dimenzió, túl sok valószínűség, túl sok mi lenne, ha. És akkor jön a kvantum számítógép. Egy gép, amely nem csak számol, hanem gondolkodik a természet logikájával. Egy gép, amely képes lehet végigjárni a húrelmélet minden lehetséges megoldását, minden lehetséges világegyetemét, és talán megtalálni a miénket. És ha ez sikerül, akkor válaszolhatunk az emberiség legrégebbi kérdéseire. Miért létezik az idő? Miért vannak törvények? Miért van valami a semmi helyett? Miért vagyunk itt? De nem csak elméleti kérdésekben léphetünk előre. Gondolj csak a halandóságra. A fizika második főtétele szerint minden, ami zárt rendszer, előbb-utóbb elhasználódik, elbomlik, meghal. Ez az entrópia törvénye, elkerülhetetlen, de van benne egy kiskapu, csak a zárt rendszerekre vonatkozik. És az ember, nos, nem teljesen zárt rendszer. Folyamatosan cseréljük az energiát a világgal, oxigént veszünk fel, táplálkozunk, mozgunk, és mégis öregszünk. Miért? Az egyik fő gyanúsított a sejtek motorja, a mitokondrium. Itt keletkezik az energia, és itt halmozódik fel a károsodás is. Mi lenne, ha a kvantumszámítógép képes lenne modellezni a sejtszintű elhasználódást, hibakeresést végezni a mitokondriumokban, és javaslatot tenni sejtszintű javítása? Olyan lenne, mintha nem csak autónkat tudnánk szervizbe vinni, hanem saját testünket is, molekuláris szinten. Ez nem örök élet, de talán egészségesebb, hosszabb élet. És persze ott a legnagyobb fenyegetés az információs háború, a világ bankrendszerei, katonai kommunikációi, titkosításai mind hosszú számokkal védettek. Egy kvantumszámítógép percek alatt feltörheti őket. Ezért a CIA, az orosz hírszerzés, a kínai állam is ott van a kvantumversenyben. Aki először birtokolja az univerzum leghatalmasabb számítógépét, az nem csak új felfedezéseket tesz, hanem uralmat is nyerhet. És itt kell nagyon okosnak lennünk. Mert a kvantumszámítógép egyszerre lehet kulcs az élethez, kulcs a tudáshoz, de akár kulcs a pusztításhoz is. Minden azon múlik, hogyan használjuk. A kérdés tehát már nem az, hogy képesek vagyunk-e megérteni az univerzumot, hanem az, hogy készen állunk-e rá. Készen állunk-e megérteni, hogy az emberi tudásnak nincs felső határa, csak erkölcsi felelőssége. Michio Kaku szerint a válasz nem a gépekben van, hanem bennünk. A kvantumszámítógép megmutatja, mire lehet képes az emberiség. De hogy mit kezdünk vele, az már a mi döntésünk. Nagyon köszönöm, hogy velem tartottál ebben a különleges utazásban a kvantumszámítógépek és a párhuzamos valóságok világába. Ha idáig eljutottál, akkor valószínűleg te is azok közé tartozol, akik szeretnek mélyebbre ásni a valóság szöveteiben. És ez már önmagában is lenyűgöző dolog. Kíváncsi vagyok, te mit gondolsz erről az egészről? Szerinted tényleg létezhetnek más világok, ahol másként alakult az életünk? Írd meg a véleményed kommentben. Beszélgessünk róla, akár vitatkozni is lehet. Csak legyen benne tisztelet és kíváncsiság. Ha tetszett ez a tartalom, és szeretnél még több hasonlót, érdemes csatlakozni a csatorna tagjai közé is. Ott néha extra anyagokat is megosztok. És persze ne felejts el feliratkozni, megnyomni azt a kis harangot is, így nem maradsz le a következő gondolatkísérletekről, rejtélyekről és tudományos kalandokról sem. Nézz szét a többi videó között is, van itt még bőven, ami gondolatokat indíthat el benned. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit.